Hát, sziasztok srácok! Az én nevem KGT King, és ebben a mai videóban a standardizolni fogunk, és végre szeretnénk dönteni. Itt van velem Rex PGT és MTI! Köszönjetek szépen! Sziasztok srácok! Az lenne a lényeg, hogy minél gyorsabban eljussunk Wave 100-ig. Csak számunkra ez nem a legegyszerűbb dolog, mert mi nem az a profi csapat vagyunk. Most hívlak be titeket. Jó, mehet. És az a lényeg, hogy igen, ezt már mondtam, de az a lényeg, hogy minél gyorsabban, mert kb. Úgy nem tudjuk most pontosan mennyi idő alatt, de valamennyi idő azért meg szeretnénk csinálni ezt, mert rekordunk az 50 kb. Körülbelül. King azt tudtad, hogy én hoztam ezt hogy hívják ott, ezt a skint, amivel ugye most jött, nem tudom mi a neve, és ott hátul úskálnak benne a halak. Ja igen, azt láttam, ez a hullámskin, de így hátul úszkálnak a halak. Ez nagyon menő, ezt vagy kipörgetni lehetett, vagy offerrel venni meg. Igen, PGT MTI pontosan az őszkinét kipörgette, a 2%-os. Hát ezt a skint én is kipörgettem. Tudom, hogy nem a legmenőbb, csak én szeretem a Halloween-t, és tetszik nekem egy picikét. MT valamit akart nekünk mondani, csak már nem tudom mit. Csak az hogy ne roncsuk el. Most nem a trükkökre megyünk, azért az utolsó. Az mekkora van. Igen. Ne, bebágoltam, jó, visszaértem. Jó, Rex PGT. Itt a Máténak, most a MTI-nek egy ilyen speciális, mythic skinje van. Nekem speciális, És nekem is. és igen, Rexnek is pontosan egy speciális skinje van. A MT-nek ez a Monopoly Cash nevezetű skinje van. Rexnek meg ez a hullám, most nem tudom, hogy mondják angolul ezt. Hát ez nem visszahozható. Vagyok. Jó. Játtam, gyerekek. Én elrontottam. Nem baj. Nagyon ügyes vagy, Rex PGT. De Rex. Rex! Simán Rex! Hullám, gyere! Hullám! Hullám a szerencsé. Száj! Valami beadomat látjátok, hogy Igen. most van 3200. Lehet, hogy valaki videóért biztos nem fogok Nem nézni. fogok pörgetni semmit. Tudok egyet pörgetni a Mr. Beast wheel-en. Ez a Pizzabox Jimmy-re már van, nem tudom, azt hiszem 10-valahányan. Nem tudom. Tidal, Buffer. Tidal Wave, igen. A Mythic 12, de szuper. Hallod, ezzel kell jönnöm. Buffer, benne van nagy vév. Ja, hát igen, Tidal Wave-ben benne van. Azt hogy néz ki, Rex? Tessék? Hogy milyen fajta az a Buffer? Wave, ez a Tidal Wave, ez speciális skin. Hívlak be titeket. Amúgy azt láttátok, hogy ott a felső ilyen kis ilyen vízcseppnél egy ilyen felkiáltó jel van, úgymond. Én azt nem láttam. Jó, ennyi. Ami ott a fejénél van, ott a legtetején, meg úgy tök jól megvan animálva, hogy így van egy ilyen kis, hogy ne lág, hogy itt az a kis Az én skinemben azt tetszik annyira, hogy így villámzik, amikor megy, és nem fut, hanem görkorcsolyázva megy. Ez nekem az... Látod Benni a legtetején, ahol a nevem van? Aha, fordulj meg felém. Várjál. Aha, látlak. Állj! Téged figyeltelek.
Hú, nem estem ki. Én úgy figyeltem, hogy KGT. Mi van KGT? Nézd, ugye ott... De bárkinek meg lehet egy speciális skin. Jó van, nem? Jó, a Gold Gym, igen. A Gold Gym. De nekem még ugye, nekem is ott van egy olyan, hogy itt ilyen vízcseppek jönnek, mint a sírnál, és jól néz ki. Igen, ez az elrendezési skin számomra tetszik, de igen, amikor ugrasz így a nagy talp, az nekem nagyon nem tetszik. Ja, az amúgy nem jó, de nekem megy. Milyen footstepsetek van? Vagy ha egyet. Rossz komoly volt. Milyen footstepsetek van? Nekem ez a vízes, ami játszott. Igen, Mátének. Nekem ez a Mr. Beast Béka. Ez a békás most, nem? Nekem most a izé, az... Ó, nekem no. nincs meg. No, rosszat nyomtam. No, rosszat nyomtam. Munkák. Ja, tényleg ilyen Mr. Beast. Ja, az a szalag, az a Mr. Beast szalag. Igen. Wave 12. Ez... És De elvittük 100-ig, az már nekünk példöntés. Ugye? Csak én ott nem leszek. Ne, KG, ne, Rex PGT, ne! Rex! Ki kellett volna mennem klácsra, csak nem tudok bal oldalról klácsra. Igen. Nincs valami free a store-ban. Nincs. A számomra. Baby Yoda be van írva. Nekem KGT van. Tényleg tudok egyet pörgetni. Tudok egyet pörgetni. Halloween wheel. Na. Én amúgy tudnék ilyen special mythic wheel, de nem fogok. 50! 30! Mi az, hogy 50 bead a Jinxre? 50 bead a Jinxre! Nyugi van, nem? Megvan. 450-et kaptam a Duplicate bankba. Még egyszer kivittem. Hallod, mennyit kapok? 70-en van, 2 tudok még pörgetni, 50-et kaptam a Jinxre. És mennyit volt előtte? 45, és 35. A Craigre jó speciális 2. Ez... Nekem a Craig az megvan. Én a Jinxre kaptam. Ja. Az is. 35-ön volt, erre beadja az 50-est, amikor egy kell. No, menjünk már kérlek. Ne, a speciális jó. És megint a Jinxre kapok. Megint a Jinxre kapok. Én azért jöttem ide, hogy védjem. Vélet kell dönteni. Csinálom. Nem tudom. Gyertek. Gyere, Rex, gyere, MT. Kiléptél, Rex? Nem. Jointoltam a partiba. Na, jó van. Szerintem lassan azért abba kéne hagynunk. Miért? Nem tudom. Nem lesz hosszú. Legyen ez egy órá. Ennyi volt a mai videó, és sziasztok srácok, köszönjetek ti is!